Egy olyan korban, amikor a másság a megbélyegzéssel volt egyenlő, és a megbélyegzés a halállal volt egyenlő. Egy férfi kétkedni kezdett az Istenében. A Fox Searchlight bemutatja az 5-szörös Oscar-díjas Kirk Lazarus és az MTV legjobb csókért járó mozidíjának győztese Tobey Maguire főszereplésével. A Pekingi Filmfesztivál rangos síró majomdíját elnyerő filmjét, a Sátán sikátora.